Köszöntöm nézőinket! Önök a Tolnatáj Televízió híradóját látják, Liszkai Lórán vagyok. Főbb témáink néhány mondatban. Szent Lukács nap, az egészségügyi dolgozókat díjazták Dombóváron. Szalagtűző, a Bátaszéki gimnáziumban is megtartották a hagyományos ünnepséget. Mözsibe település évfordulója, koszorúzással, kulturális programokkal emlékeztek. Küzd meg a bajnokkal, Folyt Sára kétszeres olimpiai bronzérmes kajakozó látogatott el a szekszárdi iskolába. A Dombóvári Kórház kápolnájában tartották meg a Szent Lukács napi ünnepséget. Az eseményen az egészségügyi dolgozók munkáját ismerték el. Kis Zoltán, a Dombóvári Szent Lukács Kórház főigazgatója számolt be Szent Lukács életéről és munkásságáról. Az evangélista jelentős szerepet játszott az egészségügy történetében, amelyre a kórház hagyományosan emlékezik. A Dombóvári Kórház nem véletlenül vette fel Szent Lukács nevét annak idején, ugye Lukács, mint evangélista orvos volt a bibliai hagyományok szerint, és azt gondolom, hogy egy kórházban, nyilván azon túl, hogy valaki orvos vagy nem orvos, nagyon fontos a gyógyítás, a gyógyító tevékenység. Ugye a Biblia szerint ő jó orvos volt, amiben nyilván nem annak idején nem a minőséget értették, hanem azt, hogy az emberekkel hogyan bánt, és milyen lelkülete volt, és azt gondolom, hogy ma is ez a legfontosabb. Nagyon sok mindenre képes a mai orvostudomány, az ápolás szakma, de önmagában az kevés kell, hogy olyan munkatársaink legyenek, akik jó emberek, és ha jó emberek, akkor garantált az, hogy meg fognak tenni mindent a betegeinkért, amikre nekik szükségük van. A főigazgató kiemelte, hogy minden évben elismerésekkel jutalmazzák az egészségügyi dolgozókat, ezzel is méltatva elkötelezettségüket és fáradhatatlan munkájukat. A kórház kitünteti azokat a munkatársait, akik úgy érezzük, hogy ezzel tudjuk kifejezni a megbecsültségünket, a mindennapok nehézségei. Ugye itt kollektívát tüntettünk ki, olyan orvos és olyan szakdolgozó kollégákat, akik régebb óta itt dolgoznak a kórházban, és érezzük azt, hogy ők valamivel kicsit talán többet tettek, mint a többiek, mi pedig ezzel tudjuk ezt elismerni, és egyúttal utalni és üzenni a többieknek, hogy próbáljuk meg, lehet ezt másként is. És azt is, hogy természetesen ez a norma, amit elvárunk mindenkitől, hogy úgy álljon a betegekhez, és úgy viselkedjen velük, ahogy ők. A Dombóvári Kórházban a hagyományok ápolása és a dolgozók elismerése kiemelkedően fontos. A főigazgató szavai jól tükrözik a kórház elkötelezettségét az egészségügyi szolgáltatások iránt, és megerősítik, hogy a szakemberek munkája elengedhetetlen a közösség jólétéhez. Kis Zoltán reméli, hogy a jövőben is folytatódik ez a hagyomány, és továbbra is megőrzik Szent Lukács szellemiségét. Bátaszéken a második Géza gimnázium végzős tanulóira is kitűzték a szimbolikus szalagot, megtartották a szalagtűzöt. A 12-esek előadták régóta gyakorolt táncaikat. A diákok készülnek az érettségire, motiváltan, bizakodva tekintenek jövőjükre. Ma benneteket ünneplünk. Benneteket, akik ebben a tanévben fejezitek be középiskolai tanulmányaitokat. Sümegi József, az intézmény igazgatója beszédében azt is kihangsúlyozta. Ahhoz, hogy a diákok az eddig megszerzett tudást a jövőben tudják majd kamatoztatni, fontos, hogy célokat tűzzenek ki, terveket fogalmazzanak meg, ami felé tudnak haladni. A szalagtűzés előtt Egle Anikó, a 12. ások osztályfőnöke izgatottan, ünnepi hangulatban nyilatkozott a sok készülődésről, ami megelőzte az eseményt. Izgulnak nagyon a tánc miatt is, mert ők nem hivatásos táncosok, hanem sokat gyakoroltak, és félnek, hogy eltévesztik a lépéseket, de szerintem menni fog, mert ügyesek. Mindig jó érzés, amikor egy intézmény képzésének a végére eljutunk. Így fogalmazott Molnár Pál, a gimnázium egyik végzős tanulója. Valamiféle tisztséggel ez jár, tehát egyfajta súly van a vállunkon, hogy megmutassuk a fiatalabb generációnak, hogy ezt mégiscsak hogy kell csinálni. Egy fontos hagyomány ez. Nem csak ez az iskola, de minden iskola számára. Úgyhogy boldog vagyok, és nagyon kellemes érzés. Az ünnepséget követően pedig terveik szerint terítékre kerül majd a várva várt önfeledt szórakozás. A szalagtűző után elmegyünk majd az osztállyal közösen végre egy jót bulizni, úgyhogy nagyon remélem, hogy az is jól fog sikerülni. Bár mindkét 12-es osztály nagyon izgult. A táncos műsorszámok megható, érzelmes pillanatokat varázsoltak az aulába.
Kvadborult árakba péntek délután Varsel térségében. A járművet vezető 29 éves szakadáti sofőr súlyosan megsérült a balesetben. Egy tolnai férfi közlekedett vasárnap dél körül a 6-os főúton Dunaföldvár térségében, amikor egy ismeretlen jármű előzésébe kezdett. Szemből egy Smart haladt szabályosan, melynek vezetője lehúzódott az útpatkára, ennek ellenére a két kocsi tükre összeért. A Smart mögött közlekedő Opel sofőrje észlelte a baleset veszélyes helyzetet. Annak érdekében, hogy a további ütközést elkerülje, hirtelen jobbra kormányozta jármű, de elvesztette uralmát a kocsija felett, és a jobboldali árokba csapódott. A balesetben az Opel utasai könnyebben sérültek meg. Gyertyagyújtással emlékeztek meg Budapesten és Bonyhádon is a múlt héten, életének 57. évében tragikus hirtelenséggel elhunyt Potápi Árpád Jánosra, nemzetpolitikáért felelős államtitkára, Tolna vármegye 2. számú választókerületének országgyűlési képviselőjére. Budapesten a Várkert bazár épülete előtt a magyar kormány tagjai közül Semmilyen Zsolt miniszterelnök helyettes, Gulyás Gergely miniszterelnökséget vezető miniszter és Soltész Miklós egyházi és nemzetiségi kapcsolatokért felelős államtitkár is gyertyát gyújtott. Potápi Árpád Jánost utolsó útjára október 24-én csütörtökön kísérik a Bonyhádi evangélikus temetőben. Szürreális felvétel, nyulak lepték el az utat Szekszárdon, a 6-os számú főúton, a siófoki körforgalomnál. Az állatok egy nyulakat szállító kamionról borultak le hétfőn a reggeli órákban. A rendőrök a nem mindennapi baleset idejére a forgalmat elterelték. A problémát nem sokkal később megoldották, az autósok ismét zavartalanul közlekedhettek. A mözsi betelepülés 300 éves évfordulója alkalmából Tolna Mözsön ünnepi múltidézéssel, kulturális programokkal, koszorúzással egybekötött eseményt tartottak. Kórusok, tánccsoportok érkeztek a művelődési házba, hogy emlékezzenek és emlékeztessenek mindenkit a hagyományőrzés fontosságára. A betelepülés történetéről szóló dal hangzott el a koszorúzási ceremónián. A város polgármestere elmondta, nagy öröm számára, hogy a Mözsi Német Nemzetiségi Klub energiát és időt fektetett abba, hogy ez az esemény létrejöjjön. Nagyon fontos, hogy a nemzetiségek az emlékeiket, a hagyományaikat megőrizve megszervezzék az ilyen találkozókat. Több településről érkeznek kórusok, és így tudják továbbadni a további generációknak azt, hogy ne múljon feledésbe ez a rendezvény. Elődeink nagyon sok mindent tettek azért, hogy mi ma itt ilyen körülmények között élhetünk. Így fogalmazott Koleszár Ferencné. Azért fontos, hogy megemlékezzünk ezekről az eseményekről, az ősökre, elődeinkre emlékezni kell. És hát úgy gondoltuk mi itt, hogy ugye emlékeztünk mi már több minden dologra. Minden évben megtartjuk a legfontosabb nemzeti állami ünnepeinket, egyházi ünnepeinket, és ez egy nagyon-nagyon fontos ünnep, hogy ide betelepítették a svábokat, a németeket, hogy újjáépítsék az elhagyott, kiüresedett Magyarországot. A helyi zöldkert óvoda is szívén viseli a hagyományőrzést. Egy kis kulturális műsorral készültek a megemlékezésre. Óvodánknak van egy tehetséggondozó programja, ami a német nemzetiségi gyerekdalokat, körjátékokat foglalja magába, amit Tolna, Somogy és Baranya megyéből gyűjtöttünk, meg hagyományozódott ránk az óvodára, és ennek a keretein belül hetente tartunk egy táncfoglalkozást, és ennek a repertoáriából válogattunk most egy kis összeállítást. Az eseményen többször is elhangzott az a nem elhanyagolható fontos igazság, hogy a betelepített németek jelentősen hozzájárultak Magyarország, azon belül a mözsi település felemelkedéséhez is. Szorgalmukkal, kitartásukkal, munkamorájukkal. Október 20-án vasárnap tartották a csontritkulás világnapját. Csontritkulás során a csontok ellenálló képessége, sűrűsége, szilárdsága csökken, szerkezete megváltozik, így azok törékenyek lesznek. Magyarországon a betegség jelentős népegészségügyi probléma. Becslések szerint körülbelül 600-700 ezer ember érintett. Többségük idősebb nő, mivel a menopauza utáni hormonális változások miatt a nőknél nagyobb a csontritkulás kialakulásának kockázata.
Elkezdődött a mezei futószezon a 26 éves dombóvári futó Vindics Tóth Lili Anna számára. A hétszeres magyar bajnok atléta legutóbb a spanyolországi Zornocában a World Exi Tour Gold nevezetű versenyen indult, ahol a 8700 méteres távon 31 perc 34 másodperces idővel a negyedik helyen ért célba. Válogatás címmel nyílt kiállítás Makó András festőművész alkotásaiból a Szekszárdi Művészetek Házában. Az alkotó szívesen fest kompozíciókat, mert abban több gondolatot tud összesűríteni, akár bibliai, akár mitológiai témában, de kedvencei közé tartoznak a csendéletek is. Először gyerekkorában ragadott ecsetet, amelyet szülei támogattak, így munkája lett a szenvedélye, ami azóta sem lankadt. Makó András új technikákkal is kísérletezik az utóbbi években. A 20 évet átfogó tárlat a Művészetek Házában november 30-áig tekinthető meg. Itt örülök neki, hogy látom, hogy milyen korszakokban, úgymond, hát ez egy kicsit túlzás, de volt, amikor ilyen balladás témákat dolgoztam fel, ezt még mondom, a főiskolán kezdtem el, a főképp kőműves Kelemen balladájával foglalkoztam, az három képen is megfestettem. Meg azon kívül, mondom, tájképet is szeretem, de ott olyan dolgokat szeretek megörökíteni, ahol a teret is tudom érzékelni. Erdélyi tájak vannak, Pakson élek, itt a Dunáról is csináltam néhány kompozíciót. Folyt Sára, kétszeres olimpiai bronzérmes kajakozó látogatott el a Szekszárdi Ady Endre iskolába a Küzd meg a bajnokkal program keretében. A fiatal 20 éves olimpikon tartotta a bemelegítést az intézmény 10. osztályos honvéd kadétjainak testnevelés óráján, majd ezt követően ő maga is beállt a többiek közé, hogy együtt hajtsák végre a különböző feladatokat. És jó lesz, most jöhet egy pár ilyen elfordulás. Folyt Sára, kétszeres olimpiai bronzérmes kajakozó vett részt a 10. osztályos honvéd kadétok testnevelés óráján a Szekszárdi Ady Endre Technikum iskolájában. A Küzd meg a bajnokkal program lényege, hogy a Honvédelmi Sportszövetséggel együttműködésben olimpikonok látogatnak el olyan iskolákba, melyek részt vesznek a kadét programban. Folyt Sára idén a párizsi olimpián nyert 2 bronzérmet, magyar kajak 4-esben és 2-esben. Most figyelj az érkezést, beáll egymás mögé. Nagyon-nagyon jó volt a tesi óra, régen volt már ilyenben részem, úgyhogy tökre feltöltött, nagyon jól éreztem magam, és jó volt, hogy kicsit más feladatokat csináltam, igazából edzés hatása volt, úgyhogy teljesen jó, de más feladatok, mint a mindennapokban érnek, úgyhogy tetszett nagyon. A gyerekek az olimpikonnal együtt különböző sorversenyekben vettek részt. Folyt Sára, mint mondja, az olimpia óta szinte heti rendszerességgel jár különböző rendezvényekre, olimpiai érmesként iránta is nagy az érdeklődés. A kajakozót nyári élményeiről is kérdeztük. Nekem ez az olimpia egy óriási élmény volt igazából. Az volt az egyik álmom, hogy kiussak, és ezen az olimpián azt tűztem ki célul, hogy nagyon jó lenne minimum egy éremmel hazatérni. 2-ben igazából nem mertem reménykedni, már így az egy volt a fókusz, hogyha az megvan onnantól csak jó lehet. Úgyhogy nagyon örülök, hogy a 4-esben sikerült jól mennünk, és szerintem onnan Noncsival párosban kaptunk egy óriási lendületet, és megállíthatatlanok voltunk. Az olimpikon továbbá másfél éve a honvédségben is szolgál a sportszázad tagjaként, ahol szintén rendkívül jól érzi magát. A Küzd meg a bajnokkal program már több mint 10 éve járja az országot. Egy picivel többet szeretne adni ez a program azon túl, hogy egy sportoló elmegy egy iskolába és beszélgetnek vele a gyerekek, élménybeszámolót hallgatnak, autogramot lehet tőle kérni, esetleg fotózkodni vele. Testközel beszerettük volna hozni még inkább, még közelebb a gyerekekhez a sportolókat, és innen jött az ötlet, hogy a Küzd meg a bajnokkal programban egy rendhagyó testnevelés órán vesz részt az olimpikon. A gyerekek a testnevelés óra végén megtekinthették az olimpiai bronzérmet és ajándékokat is kaptak. Idén ősszel a Küzd meg a bajnokkal program országosan összesen 8 helyszínre látogat el. A kezdeményezésben Folyt Sárán kívül részt vesz az olimpiai arany- és ezüstérmes párbajtőröző Siklósi Gergely, az aranyérmes birkózó Lőrinc Tamás és ezüstérmes öccse Lőrinc Viktor is. Baranya és Somogy vármegye hírei következnek.
program a járások versenyképességének növelésére. Baranyai polgármestereknek tartottak fórumot. Gyógyít, finom és egészséges. Baranyai mézeket népszerűsít az Agrárkamara. Élősködők, ősszel sem kimélik házi kedvenceinket. A települések helyi iparűzési adója egy részének járási szétosztásáról, vagyis a versenyképes járások programról tartott fórumot Pécsett Latorcai Csaba. A Közigazgatási és Területfejlesztési Minisztérium parlamenti államtitkára baranyai polgármestereknek tartott tájékoztatást és válaszolt kérdéseikre csütörtökön a Baranya Vármegyei Kormányhivatal dísztermében. Baranyai polgármesterek hallgatják a Területfejlesztési Minisztérium parlamenti államtitkárát csütörtök délután a Baranya Vármegyei Kormányhivatal dísztermében. Itt tartottak fórumot a versenyképes járások programról, amit a kormány indít és a településvezetők fontos szerepet játszanak benne. Ne pontszerűen egy-egy fejlesztés valósuljon meg egymásról mit sem tudva, hanem ezek a fejlesztések sok esetben egy láncot alkotva segítsék elő a járásban élők életkörülményeinek a javítását, az, hogy az ott lévő vállalkozások gyarapodjanak, a munkahelyek bővüljenek, a fizetések nőjenek. Ehhez viszont szükséges az önkormányzatok és a polgármesterek összefogása. Vagyis szükség van a járások egészének fontos fejlesztésekre, nem csak a települési beruházásokra. Ebben egyeztetnek majd a helyi polgármesterek, a tervek megvalósítását pedig a kormányzat segíti anyagilag. Minden járásban a kormány a helyi iparűzési adó bevétel növekményét a kormány visszaforgatja a járásokba, és ott a járási szintű fejlesztéseket, amelyeket helyben kidolgoznak, azokra kívánja fedezetül biztosítani. Tehát a helyiek határozzák meg, a helyi polgármesterek, a helyi közélet határozza meg, hogy melyek azok a beruházások, amelyeket ebből a kormányzati támogatásból megkívánnak valósítani. Erre vonatkozóan pályázatot fog kiírni a kormányzat. Sőt, az iparűzési adó növekményt kiegészíti azokon a területeken, ahol ezek a bevételek alacsonyak. Abban az esetben, hogyha egy járásban nem éri el az össz helyi iparűzési adó növekmény a 250 millió forintot, akkor azt kiegészíti 250 millió forintra, megyeszékhely esetében pedig 500 millió, megyeszékhelyt tartalmazó járás esetében pedig 500 millió forintra. Én úgy gondolom, látva a jövő évi prognózisokat, azt nyugton állíthatjuk, hogy ennek a programnak Baranya vármegye valamennyi járása nyertese lesz. A baranyai főispán azt mondja, a program elindítása új szemléletet hozhat a település vezetők körében. Ez egy nagyon jó program arra, hogy megtanuljunk együtt gondolkodni, térségben, partnerségben. Ha másról nem is szól a versenyképes járások program, ezt mindenképp ki fogja az önkormányzati rendszerből kényszeríteni, és ezt a kényszerítés szót jó értelemben mondom. Van ennek hagyománya a kistérségi rendszerben, ami most már járási rendszer, ahol a járásszékhely település önmagában is szolgáltat a térségének, a járásának. Egészségügyi, szociális vagy éppen oktatási nevelési szolgáltatásokat biztosítottak így. A jövőben a közös pontok a járás egészének fontos fejlesztések kerülhetnek előtérbe. Baranyának előnyös lesz ez a program, mondja Horváth Zoltán. Mi Baranyában ennek a programnak mindenképp nyertesei leszünk, mert a helyi iparűzési adó nem áll akkora volumenben rendelkezésre, mint amennyit egyébként ez a 250 millió forint per járás indikálna, tehát minden járásunk többet fog kapni, mint amennyit betesz ebbe a közös programba. Úgyhogy bizakodó vagyok, hogy Baranya ennek a programnak is nyertese lesz, de ez közös gondolkodás és közös akaraton is múlik az önkormányzatokkal együtt. Infrastruktúrális fejlesztések, vízellátás, csatorna kiépítése, ilyen fejlesztések jöhetnek szóba többek között, hangzott el a fórumon. Az elképzelések szerint a januári pályázat kiírás után tavaszi-nyári elfogadással, ősszel pedig már a tervek megvalósításával folytatódhat a program a járásokban. Jelenleg ezekben a napokban a polgármesterek javaslatait, kéréseit veszik figyelembe, és ez alapján még finomítanak a program részletein. Megfázás, influenza. A tél közelettével egyre többen küzdenek ezekkel a betegségekkel. Természetes gyógyír a méz, amit Baranyában több termelőtől, méhésztől beszerezhetünk. Erre hívta fel a figyelmet a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara helyi szervezete pénteki kóstoltatójával.
Sorakoznak a mézesüvegek az asztalon a Pécsi Kossuth téren. Itt tartotta újra mézkóstoltató eseményét a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara baranyai szervezete. Szeretném megmutatni, hogy az idén milyen mézek készültek, milyen újdonságokkal készültek a termelőink, és hál' Istennek idén is lesz újdonság, meg idén is nagyon jó sikerültek, én szerintem, mint minden évben. Kimondottan jók a baranyai mézek, nagy tapasztalattal bírnak a méhészek, egyre jobb, és itt azért valljuk be őszintén, hogy a külföldi méznek a behozatala miatt is nagyon nagy szükség van arra, hogy promotáljuk a helyi termékeket, a helyi mézeket. A baranyában igen sok termelő is van. Őket egyre könnyebb megtalálni és érdemes őket keresni, mondja a kamarai elnök. Egy füzetnek köszönhetően, egy applikációval is könnyen rákereshetünk, tudjuk, hogy a termelőktől hol helyben mennyit tudunk vásárolni, és tudjuk, hogy milyen minőségű mézet tudunk kapni. Annak ellenére, hogy egy nagy bevásárlóközpontban név nélkül mondva, ki tudja, hogy honnan származik, EU-n belül az van csak ráírva, itt a termelő az arcát adja, itt a piacon ő áll mögötte, ő készítette, én úgy gondolom, hogy ennél jobb dolog nincsen. A baranyai méhészek, illetve a helyi mézlovagrendek tagjai is eljöttek a kóstoltatásra. Máj Gábor, az Országos Magyar Méhészeti Egyesület megyei szaktanácsadója azt mondja, csökkent a méztermelők száma hazánkban. 8%-ot csökkent a méztermelőknek az aránya csak ebben az évben, és várható sajnos a további csökkenés, így nálunk a megyében is. A méhcsaládok számában ezt még most nem tudom megmondani, hiszen a jelenleg még tartanak az úgynevezett őszi kötelező monitoring vizsgálatok, amikor is a mélyegészségügyi felelősök összeírják a megye, illetve az ország mélyállományát, de biztos, hogy ezáltal, mivel ugye a méhészek száma csökken, a mélyállományoknak a száma is csökkenni fog. Bizonytalan eredetű, nagy mennyiségű, olcsó méz árasztja el az EU-t. Ez csökkenti a magyar mézpiacát, ezért van visszaesés a termelőknél, mondja a méhész. Ez ellen az Országos Magyar Méhészeti Egyesület az Agrárminisztérium segítségével egy úgynevezett anti-dömping eljárást indított az Európai Unióban, és ehhez csatlakoztak más nagy méztermelő uniós tagországok is, ugyanúgy, ahogy egyébként azok a tagállamok is, akik úgymond elfogyasztják a saját mézünket. Mi exportorientáltak vagyunk, nekünk a mézeinknek közel 60%-a az külföldön, azaz vagy uniós piacon, vagy pedig unió kívüli piacon értékesül. Tél közelettével ajánlott megerősítene szervezetünket. Erre kiváló a méz, ezért érdemes keresni a helyi termelőket. Ilyenkor kicsit kiemeltebben a hársmézet, akácmézet, gesztenyemézet szoktuk javasolni. A beltartalmi érték, a hárs kiemelkedik ilyenkor a vírus és baktériumölő hatása miatt, illetve még az egyéb más méhészeti termékek között a virágpor, illetve a propolisznak a fogyasztása is, ami a propolisz kifejezetten immunerősítő hatással bír. Ezeket a mézeket, illetve a virágport kóstolhatták meg az érdeklődők Pécsen, a Kossuth téren pénteken. Az eseményen mindenkit arra bátorítottak, hogy keressék a termelői piacokon a helyi méhészek termékeit. Ősszel is vigyáznunk kell házi kedvenceinkre. Fontos a folyamatos külső élősködők elleni védekezés. A hideg napok beköszöntével pedig figyelnünk kell arra is, hogy lakásban tartott kedvenceink a séták alkalmával különösen nyírkos, csapadékos időben viseljenek valamilyen takarót vagy ruhát. Az őszi időszak a felkészülési jegyében telik az állattartóknál is. Legyen szó akár házi kedvencekről, vagy éppen baromfi állományról. Utóbbiak esetében jelenleg a madárinfluenza megelőzésére zárt tartást rendelt el a főállatorvos. Ugye mi egy vonulási útvonalon vagyunk. Szerencsére a Somogy megyének a státusza jó, de benne van a lehetőségek között, hogy behurcolásra kerül madárinfluenza. A visszatérve, illetve áttérve a cicákra és kutyákra, valóban túlestünk a nyáron, de viszont még most is elég meleg van, és a klímaváltozás miatt valószínűleg, hogy megint enyhetelünk lesz. Ez viszont azt jelenti, hogy a paraziták is nagyon lelkesek, úgyhogy tulajdonképpen már megszűntek ezek a téli-nyári protokolljaink, tehát télen is ugyanúgy bizony védekezni kell a külső élősködők ellen. A kullancsok most megint nagyon aktivizálódtak, a bolhák el se felejtették a feladatukat,
de akár a rüvatkákról is beszélhetünk, hiszen a vadállatoknak, itt a rókákra gondolok elsősorban, a városokba való bevándorlásával egyre több ilyen atkás esettel találkozunk, rüvatkákkal, vagy esetleg demodex fertőzésekkel. Ezek a komplex tabletták, ezek már alkalmasak arra, hogy az atka fertőzést is leküzdjék. Emellett fontos az őszi féregtelenítés is, bentlakó kedvenceknél akár havi rendszerességgel is, főleg olyan környezetben, ahol kisgyerek, idős ember vagy immunbeteg van a családban. A tél közeletével a szakember néhány fontos dologra is felhívta a figyelmet. Ha egy kutyus vagy egy cica, de hát itt főleg kutyákról van szó, elsősorban lakásban lakik, akkor az ő szőrzete ehhez fog igazodni. Tehát az alsó meleg pehelyi szőrzet nem fog kifejlődni. Ebből következik az, hogy igenis ruhát, kis pulóvert, kabátot kell adni a kutyussal akkor, amikor sétálni megy, mert meg fog fázni. Ugyanez vonatkozik fordítva is, tehát az olyan kutyák, akik kint laknak, és hozzászoktak a kinti hideg levegőhöz, ők a lakásba való bejövetelkor bizony melegük lesz, és ők is könnyebben meg tudnak fázni. Tehát alapvetően el kell dönteni, hogy kinti vagy benti állatról van szó. Mind a képen fontos az, hogy a benti állatok is rendszeresen sétáljanak, kint legyenek a levegőn, de föl kell öltöztetni őket. A szakember szerint a 10 fok alatti hőmérsékletnél, vagy az esős, ködös, szeles időben a bent tartott kutyákra már kell valamilyen védőruhát adni. Lábukat azonban csak akkor kell védeni, ha sérült, érzékeny a talpárnája, vagy jeges talajon közlekedik az állat. Ezek voltak Tolna vármegye hírei. Szent Lukács nap, az egészségügyi dolgozókat díjazták Dombóváron. Szalagtűző. A Bátaszéki gimnáziumban is megtartották a hagyományos ünnepséget. Mözsi betelepülés évfordulója. Koszorúzással, kulturális programokkal emlékeztek. Küzd meg a bajnokkal. Folyt Sára kétszeres olimpiai bronzérmes kajakozó látogatott el a szekszárdi iskolába. Kedden marad a frontmentes, nyugodt őszi időjárás, de fokozódó köthajlam mellett a hajnali, reggeli párásság határozottabbá válhat. A késő dél előtti óráktól már országszerte valószínűbb a napsütéses, kellemes őszi időjárás. Éjszaka a felhőzetből elvétve előfordulhat szemerkélés is, de jelentős eső nem várható. Friss hírekkel legközelebb kedden este jelentkezünk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!